így legalább látszik, hogy néz ki. Na, hova lettél? Kicsit magasra mentem, de majd jövök itt. Na, tehát akkor szombat-vasárnap te is szabad vagy. Igen. Az jó. Ja, mert hétfőn, pünkösd hétfőn dolgozok. Az jó fizet ilyenkor, mi? Ugyanúgy. Nem mondod? Persze, nálunk itt ilyen biztonsági őröknél nincs ilyen, hogy most ünnepnap meg izé. Hát nálunk én emlékszek rá, amikor ilyen folyamatos üzemben dolgoztam, akkor ott úgy volt, hogy 100%-os túlóra meg is fizetett minden. Tehát arra 3-szoros pénzt adott. Pedig nem olyan volt. Jó, Tibi, alig várom már nyugdíjat. Itt nem kényeztetnek el. Ez még mindig kovosítlik oda, hogy megyek még több. Alacsonyabbról kell, és akkor nem siklik annyira be. Még mindig nézd meg, hát a faszom első. Most már akármi lesz, leteszem, nem érdekel. Nézd, oda nézd. Ez a szar a nagy